Biológián a környezetvédelem és az egészséges életmód került középpontba. András, kérlek, mesélj nekünk róla. Azért választottam ezt a tantárgyat, mert számomra ez áll a legközelebb hozzám, és ebből szeretnék is majd érettségizni. Rengeteg kísérletet, illetve videót néztünk a génmanipulációról. Kísérletek alatt a mikroszkópozást értem, mi alatt moszatot, különböző növényeket, penészt vizsgáltunk meg, és közben pulzust mértünk, szívhangot, fonendoszkóppal, valamint megvizsgáltuk egymás állóképességét. Zsolti az első G-osztály diákja. Zsolti, fizikán és matematikán belül milyen érdekességekkel találkoztatok? Különböző állomások voltak, ahol párokban dolgoztunk, és itt mehettünk körbe az állomásokon, és akkor végezhettük ezeket a kísérleteket, mutattak érdekességeket, például, hogy a különböző ritkított gázokban hogyan terjed az elektromosság, és akkor különböző színekben szikráztak, lila, zöld, fehérben, oldhattunk IQ-tesztet, és még sok más érdekességeket láthattunk. Abban a szaktanteremben vagyunk, ahol az írott és elektronikus kommunikáció zajlik. Dominikát kérdezem a rendhagyó foglalkozásról. Tulajdonképpen ezen az órán a régi írógépeket mutatta be a tanárnő, és utána tulajdonképpen ki is próbálhattuk, és sikeresen belefűzhettük a géppapírt, és ki is próbálhattuk rajta az írást, ami egy kicsit nehézkes volt. És utána pecsétekkel kirakhattuk az iskola monogramját, és ekképpen a modern számítógépes technikával, grafikai módon szerkeszthetünk képeket. Máme tu Dominika z prvej A triedy, ktorý nám prišiel porozprávať niečo o ďalšej oblasti. Dominik, takže akú oblasť si vybral ty? Vybral som si písomnú elektronickú komunikáciu. A ako to prebiehalo, alebo si sa dozvedel niečo nové? Prebiehalo to tak, že vyskúšali sme si najprv tú novú techniku 21. storočia, potom sme sa vrátili do tých 70. rokov, kde sa písalo na tých strojoch, že to sa vtedy nazývalo ako strojopis. A ešte vlastne páčil sa ti tento deň, alebo keby si mohol, tak by si ho zase zopakoval niekedy inokedy? Hej, páčil sa mi. Titanillával és Tamarával beszélgetünk, ők az idegenforgalmi menedzsment szakon tanuló diákok, és Nagymegyeren vettek részt egy interaktív sétán. Lányok, mi volt a küldetés célja? Ez egy remek lehetőség volt számunkra, hogy megismerjük Nagymegyert és az iskolatársainkat is közelebbről. Másfél órás sétánk során megkaptuk a feladatokat a tanárnőtől és a tabletokat, és elindultunk a városba. Minden megállónál képeket és videókat készítettünk. Különböző feladatokra kellett válaszolnunk, majd egy verset kellett írnunk, amelyet közösen összehoztunk, és tabletekkel képeket készítettünk. A kémiai teremben olyan érdekes kísérletekkel találkozhattak a diákok, amelyeket ugyaneddig még nem próbáltak, de otthon is el lehet végezni, viszont csak nagy odafigyeléssel. Dani, melyek voltak ezek a kísérletek, és te miért pont a kémiát választottad? Én már nagyon régóta érdeklődök a kémia iránt, és ezért egyértelmű volt, hogy ezt választom. Különböző kísérleteket végeztünk el. Először is azt vizsgáltuk, hogy hogyan reagál a szódabikarbóna, illetve az ecet. Ezt úgy vizsgáltuk, hogy egy flakonba öntöttünk néhány deciliter ecetet, ezután a lufiba belekanalaztunk szódabikarbónát,
majd a lufit rá húztuk az üvegre, beleszórtuk az ecetbe, és a keletkező széndioxid hatására a lufi felfújódott. Ezután még azt is vizsgáltuk, hogy reagál a víz, illetve a nátrium. Ennek az eredménye egy kisebb robbanás volt, és az óra végén még az alkohol égését is szemléltettük. Évi, azt hallottam, hogy a marketing részlegen te voltál a főszervező. Mesélj nekünk kérlek erről. Igen, jól értekeztél. Én a szakmai napon nem mint versenyző vettem részt, hanem mint zsűritag és szervező a marketing tanárnőnk mellett. Ez a marketing nap 4 részből állt. Az első, hogy csapatoknak ki kellett választaniuk a csapatnevet, és egy jó szlogent kellett írniuk. Majd ezután Rejtő Jenő egyik regényéből részletet választottunk ki, amelyet le kellett prezentálniuk plakát szerint. Akkor ezután volt egy olyan feladatuk, hogy videót kellett készíteniük 1 percben, hogy miért jó olvasni. Majd a legvégén bemutattunk egy prezentációt, amiből kérdéseket tettünk fel nekik, és amelyik ők a legtöbb pontot érte el, az nyert. Az idegen nyelv keretein belül a diákok a kommunikációt és a szituációs játékokat erősítették. András, miért pont a német nyelvet választottad? A német nyelvet választottam, mivel a továbbiakban is a német nyelvvel szeretnék foglalkozni. Ezen kívül az érettségén is rendkívül fontos lehet az a szókincs, az a tudás, amit ezen a napon megszerezhettem. Ezen kívül tisztában vagyok vele, hogy a mai világban mennyire fontos a német nyelv, illetve az idegen nyelvek tanulása. És én úgy gondolom, hogy ez egy remek alkalom volt arra, hogy kicsit fejlesztem magam ezen a téren is. Máme tu Ester, ktorá si vybrala angličtinu. Ester, prečo práve tá anglina? Pretože angličtine sa venujem už niekoľko rokov a tá ma zaujímala najviac. Môžeš nám prezradiť, čo ste tam vlastne robili? Tak v rámci tej angličtiny sme boli rozdelení do 2 skupín. A v tej skupine sme robili rôzne situačné aktivity vo firmách, v biznis živote. A bolo to dobré na to, lebo sme získali vlastne novú slovnú zásobu, špeciálne slova sme sa naučili, ktoré určite využijeme v živote. A páčilo sa ti tam, alebo využiješ tie skúsenosti? Určite. Iskolánk diákdíjével, Szilivel beszélgetünk. Szili, pontosan milyen programokat találtatok ki a számunkra? Reggel ugye szétosztottunk kartonlapokat, amin ismeretlen szimbólumokat rejtettünk el, és ezt az osztályoknak ki kellett díszíteni. Az 5. óra tájékán összegyűltünk a tornateremben, ahol mint egy puzzlet kiraktunk belőle egy szót, ami nem más volt, mint a business. Ugye ez szimbolizálja az iskolánk, hogy mit is tanulunk. Ezután kimentünk az iskola udvarára, mint egy 300 diák, és próbáltunk kirakni egy élő csillagképet, ami sikerült is, és ez szimbolizálja az összetartozásunkat. Úgyhogy mi ilyen összetartó iskola vagyunk. Gratulálunk és köszönjük! Mai adásunk ezennel véget ért. Od nás je to na dnes všetko. Lúčia sa s vami Lilla és Krisztina.